Hát a címben vázolt téma, ez a vécézés körüli problémák. Én azt hiszem, hogy a demenciának az egyik legnehezebb pontja. És hát ugye egy tabu téma is, mert hogy szégyellünk erről beszélni, meg mi a csodát is beszélnénk mindenféle vécézési kérdésekről, de közben meg annyira megterhelő ez a tünet, hogy én úgy gondolom, hogy mindenféleképpen kell erről egy videót készíteni, és kirakni ide az asztalra, hogy gyerekek, nem szép, de ez van, és ezzel meg kell küzdeni valahogyan. És ahhoz, hogy értsük, hogy mi történik, tehát hogy miért probléma ez a WC használat dolog, ahhoz meg kell értenünk egy fogalmat. Ezt pedig úgy hívják, hogy interocepció. Mindjárt elmondom, mi ez. Tudom, egy kicsit hosszú szó. Interocepció. Az intero az azt jelenti, hogy belül, a cepció pedig azt jelenti, hogy érzékelés. Ez az az érzékelés, amihez nincs külön érzékszervünk, hanem úgy megtanuljuk a testünkön belüli folyamatokat beazonosítani. Tehát, hogy éhes vagyok, hogy fáj a hasam, hogy pisilni kell, hogy nagy vécéznem kell, fáj itt-ott. Ez az interocepció nevű érzés, vagyis érzékelés. Ez egy hosszú tanulási folyamat. Ugyanis, hogyha visszatérünk a születés utáni időszakhoz, egy csecsemőnek egyáltalán semmilyen interocepciója nincs még, mert idegrendszere még nem elég fejlett ahhoz, hogy legyen neki. És ezért kell bepelenkázni, mert még nem is tudja beazonosítani azt, hogy pisilni kell, meg semmi ilyesmilyen nincsen, hanem ez egy hosszú tanulási folyamat, és ez a szobatisztaságra, hát nem tanulás, meg nevelés, mert ugye nem lehet ezt neki megtanítani, mert nem lehet az idegrendszer fejlődését felgyorsítani, hanem önmagától a kisgyerek megtanulja azt, hogy szólni kell. Tehát megtanulja érezni azt, hogy pisilni kell, és akkor szól. És akinek gyereke van, az tudja, hogy ez mekkora pillanat. Tehát amikor a gyerek szobatiszta lett, az egy nagyon nagy sikerélmény, és agyon dicsérjük ugye a kisgyereket, hogy milyen ügyes, hogy szólt, és hogy a bilibe ment, és hogy... Mert hogy azért vagyunk rá annyira büszkék, mert ez a normális idegrendszeri fejlődésnek a része, és akkor az ember nagyon meg van elégedve a saját gyerekével, hogy az jól fejlődik. És mellesleg, most már nem is kell akkor pelenkázni, de még sokáig fog tartani az, hogy például olyan értelemben időzíteni tudja, hogy várjon is vele. Tehát ne az legyen, hogy fölöltöztünk, mind a 3 gyereket felöltöztettük téli kabátba, és akkor az egyik biztosan szól, hogy anya, pisilni kell. Yeah. Ez egy ilyen nagy témája az ember életének, csak hát nem publikus a téma. És mindezt azért mondtam el, mert ez az interocepció, ez ugye egész felnőtt életünkben megmarad, nem beszélünk róla, elintézzük diszkréten, viszont demenciában ez az interocepció, ez teljesen el tud tűnni a végére. Nyilván lépésekben, kis adagokban tűnik el, tehát először például nem érzi azt, hogy pisilni kell. És akkor nem tudja jól időzíteni. És akkor érzi, hogy pisilni kell, csak már későn érzi, és ezért mire odaér a WC-re, hát megtörténik a baleset. És akkor vagy át kell öltöztetni, vagy a szőnyeget kell tisztítani, vagy mi egyéb, szóval tényleg ez egy ilyen szörnyű része a betegségnek, és egyébként a kisgyerektől eltérően a demens, ugye felnőtt emberről van szó, ő abszolút meg tudja élni a szégyenérzetet ezzel kapcsolatban, és ezáltal piszokzavart is lehet, és nagyon nehezen kezelhető. A kisgyerekben még nincs ilyen szégyenérzet, hogy bepisiltem, vagy a szőnyegre mentett, hogy ő még más idegrendszeri fejlettségen áll. Tehát nagyon fontos kérdés az, hogy ezt valahogyan rendezzük, hogy kevesebbet kelljen neki szégyenkeznie, neked takarítani, meg különben is borzalom az egész. Tehát az első, amit tudsz tenni ezzel kapcsolatban, hogyha már felmerült a probléma, hogy már többször volt baleset, már többször kellett ugye a ruháját cserélni, akkor az egy külön tortúra, az zuhanyzás külön tortúra. Szóval az első és legfontosabb, amit tudsz tenni, ez egy viszonylag egyszerű dolog, hogy időzítsd. Tehát megtörténtek ugye a balesetek, te már jól kiakadtál, takarítottál, azt mondtad, hogy ezt már nem bírom, akkor próbáld meg azt a módszert, hogy azt mondod, hogy körülbelül 3 óránként, 2-3 óránként elkíséred a WC-re.
ha kell, ha nem. És ezzel a rendszerrel, adsz az ő agyának egy kis ilyen előrejelezhetőséget. És hogyha már ott van a WC-n, akkor valószínűleg eredménye is lesz. Nagyon fontos, hogy ne attól tedd függővé, hogy neki kell vagy nem kell, mert te nem tudod, ő nem érzi, hanem állíts be, hogy minden nap mondjuk reggeli előtt is, meg utána 11 órakor, meg ebéd után is, meg beállítasz egy ilyen rigorózus rendet, hogy mikor viszed el WC-re. Ez könnyen lehet, hogy könnyebb mondani, mint megcsinálni, szóval, hogy kell hozzá egy kis furfang, és a furfang az mondjuk olyasmi lehet, hogy mert azt fogja mondani, hogy nekem nem kell, most voltam pisilni. Gyere, menjünk ki a konyhába, mert van egy kis süti. Jaj, hát itt megyünk el a fürdőszoba előtt. Ha már itt vagyunk, akkor menjünk el pisilni is. Tehát könnyen lehet, hogy kell hozzá egy ilyen kis furfang, de állítsd be ezt a rendszert, amennyire csak tudod, mert ezzel meg fogod előzni a baleseteket. Amit nagyon fontos tudni, hogy ugye idős ember úgy alapból keveset iszik. Valahogy a szomjúságnak az érzése az életkorral kezd így eltűnni. Nem úgy érezzük a szomjúságot, mint fiatalabb korunkban. Közben meg nagyon fontos a hidratálás, nagyon-nagyon fontos időskorban, mert hogyha nem iszik eleget egy idős ember, főleg egy demens, és az agy nem kap elég hidratációt, akkor az két dologhoz tud vezetni, és a két dolog összefügg. Hogyha nem iszik eleget, akkor a vizelete besűrűsödik, és ez a besűrűsödött vizeletben fel tudnak szaporodni a baktériumok, és lesz belőle egy húgyúti fertőzés könnyen. Amely húgyúti fertőzésre antibiotikumot szoktak felírni, de nem olyan egyértelmű, hogy húgyúti fertőzése van, mert a fő jelennek a húgyúti fertőzésnek az, hogy piszokmód zavart lesz. Tehát nem tudod, hogy mi baja van, föl alá mászkál, meg ingerlékeny, meg még furább lett a dolog, meg az egész olyan, mintha rosszabbodott volna a betegsége. És ilyenkor van az, hogy meg kell nézni, hogy miért pisilt. Ugye ez egy ilyen gondozói sport, hogy az ember oda settenkedik a WC-hez, és megnézi, hogy miért pisilt. De tényleg, hogyha nagyon sárga, ha nagyon sűrű, ráadásul még rossz a szaga is, akkor elég valószínű, hogy húgyúti fertőzésről van szó, és akkor az orvosnak szólni kell, aki antibiotikumot fog felírni. És akkor a nyakunkba vettünk egy újabb gyógyszerbeadási problémát. Az antibiotikumot azt ugye 5 napon keresztül szedni kell, ha javulnak a tünetek, ha nem, végig kell szedni a kúrát. És megint akkor egy ilyen probléma halmaz adódó. Tehát nagyon fontos, hogy igyon. És azt is nyugodtan lehet, hogy amikor ugye beállítottad a pisilési napirendet, akkor minden egyes alkalommal adsz neki egy picit inni is. Ami lehet, hogy lehet, hogy víz, lehet, hogy tea, lehet, hogy szörp, lehet, hogy görögdinnye, de folyadék legyen. És nem alkohol. Semmiképpen nem alkohol. Alkoholmentes sör, az még oké lehet. Szóval, pisilés, adsz neki inni. 2-3 óra múlva megint pisilés, adsz neki inni. Teljesen függetlenül attól, hogy ő azt mondja, hogy kell neki WC-re menni, meg szomja se, vagy nem. Úgyis azt fogja mondani, hogy nem. Most voltam WC-n. Tehát ezekkel a kiszámítható, ilyen rendszeressé tett dolgokkal be tudod úgy állítani az ő kiválasztását, hogy ugye neki is jobb, meg neked is jobb, hogy nem kell mindenféle szörnyűséggel foglalkoznod, hogy ugye takarítani a padlót. Muszáj a székrekedésről is beszélnem, mert ha nem pisis baleset van, hát akkor van más, ugye, ami még rosszabb tud lenni. A székrekedést szeretném kiemelni, ugyanis itt megint az van, hogy az interocepciója, tehát a belső folyamatainak az érzékelése ugye megváltozott, és nem biztos, hogy érzi, hogy székrekedése van, márpedig az egy nagyon kellemetlen, feszítő érzés, és zavartságot tud okozni. Tehát ez megint olyasmi, amit neked legalább tudnod kell, nem kell vizsgálgatni ugye a cuccot, de legalább tudnod kell az, hogy megvolt-e a napi ürítés.
És ezt is érdemes nekik beállítani a reggeli időpontra. Tehát reggeli után mondjuk elviszed pisi, kaki, víz. 11-kor csak pisi meg víz, és így tovább. Hogy lásd, hogy mi a helyzet, mert hogyha székrekedése van, és jön vele ez az állandó izgágaság, mindenfelé tekereg, meg rossz kedvű, meg perlekedik veled, akkor könnyen lehet, hogy a székrekedése okozza mindezeket. És ebből pedig az következik, hogy nagyon oda kell figyelned arra, hogy mit eszik, hogy elég rostot egyen. Tehát a rostos az az, ami nem fehér kenyér, hanem ugye teljes kiörlésű, akkor hozzá tudsz tenni egy kis búzakorpát, zabkorpát, bele tudsz csempészni az ételébe. Nagyon-nagyon jó a csiamag nevű dolog, ami egy természetes anyag, és nagyon jól tisztítja a beleket. Tehát ilyen természetes módszerekkel érdemes próbálkozni, nem kell mindjárt gyógyszerezni, meg ugye az étrendje változtatásával. Gyümölcs például, zöldség, ezeket csempészt bele valahogyan az étrendjébe, hogy elég rostot vigyen be, hogy ne legyen székrekedése. A rostra, ha iszik, ugye ez megint az iváshoz tértünk vissza, akkor 2 legyet ütöttél egy csapásra. Tehát ilyen egyszerű házi módszerekkel is el tudsz jutni valameddig, mert hogy ha el kell jutnotok odáig, hogy pelenka, akkor az egyrészt ilyen next level a gondozásban, egy ilyen új szintre lépett a gondozás, másrészt ez egy anyagi csőd a pelenka megvásárlása, tehát ameddig csak lehet, azt ki kell tolni egyrészt pénzügyileg, másrészt nehéz lesz vele elfogadtatni, harmadrészt ez neked is plusz munka, hogyha pelenkázni kell, és hát nyilván olyan nagyon nagy kedved nincs is hozzá. Úgyhogy hát remélem, hogy ezzel a videóval egy kicsit segítettem ebben az egyébként ilyen szégyenteljes témában, meg tényleg miért is beszélnénk vécézési ügyekről, de közben meg a demencia gondozásnak egy nagyon sarkalatos és nagyon nehezen viselhető pontja ez, és egyébként általában, amikor ez már kontrollálhatatlan, akkor szokott eljönni az, hogy ezt már tényleg nem bírom, és akkor intézménybe kell adni, de az egy másik videó témája, úgyhogy most elköszönök, és hamarosan jelentkezem a következő videóval. Sziasztok!